A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Egy nagyon agresszív adás vár ma mindenkire. Egy cégautó és egy Suzuki. A Suzuki... Igen, na ez az, innen már ki tudod tippelni. Suzukit azért hoztuk egyébként, mert azt nagyon szeretitek. De ezzel kezdünk. De tudom, csak hadd mondjam már, hogy a Suzukit nagyon szeretik a nézők, főleg azokat, amiket ők is meg tudnak venni. Csabi már rögtön hőmérsékletet mér, miközben ugye elmondom, hogy az Alhambrával fogunk kezdeni, ami nem véletlenül koszos és ilyen, haszontalanul néz ki, többek között hiányoznak róla darabok. Ez egy cégautó. János, kérlek, meséld el a történetét, hogy miért van ez itt nálunk, mert mondjuk a nézőket valószínűleg egyáltalán nem érdekli, de mi nagyon szeretjük. Igen. Hát igazából a sztori az még talán 2011-ben kezdődött. Van egy támogatónk, akivel nagyon régóta jó viszonyt ápolunk, Bézé is, meg én is. És idén egyszer így megemlített, hogy autót szeretne cserélni, és hogy venne egy új Volvót. Ami mondtam, hogy tök jó, és akkor mondta, hogy viszont a eladó sorba kerül, és ugye én ennek az autónak az egész történetét ismerem, rendesen márkaszervizővel lett hordva, tehát hogy tényleg új kora óta ismerem az autót, tudom, hogy egyik se egy ilyen gyorshajtó őrült, tehát hogy nem is lett egy túlterhelve, és ugye ezzel egyidejűleg kb. Már tavaly óta gondolkozunk Bézével azon, hogy kéne valami stábautó, mert most már, ahogy néha látjátok, és talán a jövő heti garázsban is láthatjátok, vidéken forgatgatunk, ugye mindenféle jó kocsikat, és eddig ugye mindig problémába ütköztünk, hogyha bepakoljuk a komplett cuccot, plusz mi ketten, plusz operatőrök, meg még a Bézé kerekes széke, az egy normál autóban nem fér el, tehát majdnem minden forgatásra 2 autóval mentünk, szerettünk volna valami nem túl drága, de ekkora autót, és jött az alkalom, hogy akkor lett egy ilyen autó. Úgyhogy a szín nem mi választott, semmit nem mi választottunk. Az autót se lett. Igen, gyakorlatilag úgy szokták mondani, tudod, hogy nem a kinézetet, hanem a állapotot veszed meg, vagy igazából a belső állapotot számít, mert vannak rajta horpadások, hiányzik róla egy-két dolog. Igen, a tetőcsomagtartó be van horpadva, az is egy ilyen garázsba leálláskor történt, de összességében az autó műszakilag nagyon rendben van, és ugye természetesen, hogy legyen egy kis csavar az egész sztoriba, én kitaláltam, hogy mivel azért abszolút nem olyan, mint mi, hogy ennek lesz egy ilyen továbbfejlesztése, hogy én egy kicsit továbbfejlesztem abba az irányba, hogy egy ilyen családi autó is legyen egy kicsit élvezhetőbb, és akkor majd erről is lesznek részek majd ugye a csatornánkon. De most teljesen széria állapotában, ugye most kaptuk meg, nemrég elhoztuk, hogy így mit tud, meg majd elhozzuk akkor is, amikor megkapja a fejlesztéseket. Teljesen széria állapotában ez mit tud egyébként? Ugye egy dízel Alhambráról beszélünk, melső kerékhajtással, milyen lóerővel? Hát ez egy 2 literes CR TDI, tehát ez már ugye nem a PD korszak, hanem az utáni, és ugye ebből is volt 140 meg 170 lovas, utána a faceliftben meg 150 lovas is volt, de ez a 140 lovas, 6 fokozatú DSG, tehát dupla kuplungos váltós, csak előrhajt, tehát tényleg egy teljesen átlagos utazóautó. Gyakorlatilag inkább kényelmi esztrákkal van tele, mint ami itt számítana. Tehát sem sportfutóúj, se semmi sportfék. Eko kontakt gumi, tehát hogy minden. És elő meg hátul különböző. Legalább igen. Hasonló az márka. Prémium az első. Azért. Igen. Hátul eko, erről meg prémium. Hát tudod? Az eleje az nagyon jól megy, a hátul. Az eleje nagyon tapad, a hátul meg spórol. De ez jó kombináció, mert hátul úszni fog, tudod. Ja. Csabi, tőled inkább nem is kérdezek semmit, mert úgyse tudnám itt mondani erről a szerencsétlen autót. Láttam már, annyi. Láttad már, játszátok le, és akkor szerintem mindenféleképpen János kezdjen vele a játékon függetlenül, mert ő azért annyi kilométert ment vele. Kezdjen, menjél. Én eladtam essen szét. Ennyi. Azért az első kerekében vagy fújni kéne, vagy futóművet állítani. Elég erősen maga alá van dőlve. De szép. De szép. Nem baj, hát kell ilyen is, tehát hogy ez is egy kategória. Egy, hogy kell ilyen is, 2, hogy ez az elérhető vásárló. 3, nagyon szeretjük, mert hogy nekünk hasznos. Egyébként praktikus. És nagyon kíváncsi leszek, hogy mennyivel fog tudni majd többet, amikor megfejleszti. Már megy. János. Ja, hogy már megy. Az ördög üzemanyaga. Fogunk csodálkozni, nem lesz ezen a rossz idő egyébként. 51,88 a tempó, amit sikerült elérni így elrugaszkodásból. Akkor az 0,60 nem biztos, hogy lesz értékelhető. Hát igen, biztos, hogy 60-ig elkúszott. Nem idegesedik rá.
De egyébként tök stabilnak tűnik, meg sem mozdul. Csak billeg. Dől. És mondom, ezek a kanyarok nekem fájnak egy kicsit ott gumiügyileg. Drón unatkozva követi. 85. Hát, azért tudod, ilyen 110-nek szoktak lenni, amikor valami autó van a pályán. Amikor valami lendületesebb van. Hát jó. Jó, hát majd azért kíváncsi vagyok a 80X lóerős Suzuki-hoz képest. 80X? Ha jól gondolom. Hát ennek a reklámja volt, hogy ez elérhető hibrid. Azt kell mondanom, hogy János ebbe az autóba beleszokott, tehát már olyan otthonosan érzi magát benne. Szereti nagyon. Szereti, nagyon. Persze. Időmérés első kör 55,288 ezer. Vesztidő 1 perc 44 másodperc 0,86 ezer. Hát szálltak között is a legutolsó. A 13 darab szádból, tehát még a jó Tarracónál is tudott egy 7/10-del rosszabbat menni. Jó, hát ez várható volt. Ja, abszolút. Megnézzük, hogy ez totális időben hol tartál. Ó, benne van az első 500-ban. Igen. De hogy mondjuk azzal az A4-es Avant 1.9 TDI-vel van egy szinten, amelyiken 4 különböző gumi volt. Emlékszel arra? Tudod, az a gömbölyű. Figyelj, a Petike Öplóza környékén van. Tényleg, annál is lassabb. Itt nagyon komoly a csata. János, nem rossz a kocsi. Nem. A legrosszabb Seat nyilván. Igen. De összeredményben még öcsi Applauza is jobb, és tudod, azzal az Audival, azzal a dízel Audival vív, amelyiken 4 különböző gumi volt. Emlékszel arra a gömbölyűre? A fiatal srácok hozták. Azt a szintet tudja. Nézd meg a gumi oldalát, hogy meddig ér le. Igen. Ugye a közepéig. Főleg a balosokban. Én azt hittem, hogy nincs egyesen felfél a balosokban, a jobb első. Direkt túl is fújtam. Tényleg? Figyelj, jobb elsőt majd látni fogod, majdnem fel fordul. De ugyanakkor nagyon kis csöndesen körbe. Hát ezért lesz nem ilyen gumi rajta majd. Meg nem ilyen futómű. Olyat tapad a nagyon gumi, sok hogy tapasztalatom van, nem menj el a nélkül. Milyen egyébként összességében? Ez ilyen nagyon kellemes kiránduló autó hangulat van bent. Egyébként belülről sokkal jobb, mint amit így gondoltam elsőre, mert azt hittem sokkal jobban billegni fog, mint egy teljes zacskó. Az nem vészes egyébként kívülről Nem, sem. igen. Tehát ha nagyon agresszíven rárántottad a második körbe itt, akkor már igen, de az első körben még nyugodtabb voltál, igen, addig nem dülöngél a Szerintem ugye a legtöbb rész ez tényleg a gumi. Tehát, hogy maga a gátlók szerintem már ugye nem a legjobb állapotban vannak, de hogy viszonylag jól teszik a dolgokat, és igazából ilyen, hogy mondjam, tényleg ilyen békésen, nem tör ki az elején, nem nagyon tolja az orrát, a hátulja meg ugye megy utána gyakorlatilag bárhova, tehát hiába van rajta a hátul ekogumi, semmilyen előnye nem származik ebből. Azt azért mondjuk, hogy ráadásul még automataváltós is. Igen, de DSG, tehát az furcsa egyébként, lehet, hogy itt hallottátok is, hogy kanyarba nem akar nagyon váltani, és akkor is, ha vált, lassan vált. Egyenesben meg gyorsan Egyenesen meg gyorsan. Ezt majd rákérdezek, hogy az valami DSG betegség, vagy ez ilyen extra? Hát vagy lehet, hogy már ugye azért van benne 160 000 kilométer, hogy azért érdemes lenne ránézni a DSG-re is. Alapvetően kanyarba fáradtabb. Igen. Lehet ez. Meg nem, akkor tovább forgatja. Kanyarba ugye és akkor látom, hogy igen, elindul, de nem hallatszik. De egyébként ami viszont tényleg pozitív csalódás, hogy semmi nem recseg, ropog benne, tehát nem az van, hogy 10 éves autópont, hogy az most akkor csamarodik benne minden is, hanem tényleg amikor dolgokat benne hagytam, azok zörögnek, de egyébként nagyon egyben van. És igazából ugye ezért vettem meg, hogy erre számítottam, hogy majd azért erre kíváncsi leszek, hogy amikor majd így néha a fiúk is használják, akik tudjuk, hogy használnak dolgokat így a stáb, hogy hosszú távon is megmarad-e ilyennek? Hát figyelj, ez egy kihívás. De egyébként tényleg a szín semmi se olyan, amit én választanék. Tehát, hogy teljesen távol áll tőlem, ugye Laci is a operatőrsát nálunk, ő is ugye azt mondta keresztül, lát, hogy hát ez abszolút nem én vagyok. Tehát hogy tényleg ez itt semmi. Tehát egy ilyen... Ha választanom kellett volna, sose ilyet választottam volna.
ettől függetlenül azért választottam, mert tudtam, hogy ez amúgy egy jó autó, nagyon csendes és nagyon kényelmes. Majd lefóliáztatjuk. És ilyen ezek között az egyterűk között egy egészen jól pakolható, könnyen mozgatható közülések, tehát pont ami nekünk jó lesz arra gyakorlatilag. Meg hát azzal ugye, hogy automataváltós, még igen, nekem is van esélyem majd vezetni, igen. Az is egy cél, hogy legyen benne olyan rendszer, hogy te is tud ezt vezetni, és akkor te is tudsz családdal menni egy autóval kirándulni. Igen, mert hogy 7 üléses ráadásul. Igen, 7 üléses. És elektromos tolóajtók vannak rajta. Igen. Amire szintén Laci visszatérünk rá, mert korábban nem említettük, László azt mondta, hogy azért nagyon jó, mert amikor fártolnak vele, igen, féktávon nem csukódik vissza. Nem csukódik vissza. Mert ugye van benne autó. És közben lett egy vendég. Lett egy repülőnk is, nézd már! De rossz irányba akar leszállni, arra nincs Feri egy tesó. De tényleg ereszkedik. Az ereszkedik, az ott leteszi a fűre. Valahova. Na halljuk, mit ment Csabi. De ez jó, hogy érdekesebb volt, hogy megy a repülő. Nincs a kocsi. Időmérés első kör, 55,633. Ó, simán megvettem. A rutin meg a tapasztalat. Másodperc, 986 000. Mind a két kör a tiéd volt. Ajjajjaj. Hát igen, azért látszik A tudás. Igen. Meg az, hogy beleraktál már vagy 1000 kilométert. Igen, egyébként. Nagyon sokat jársz vele mostanában. Hát mert ugye kirándulni jó. Kutya hol utazik? Elől vagy hátul? Hátul, és szereti? Na, most még nem. Még egyelőre nem. Még nem. Egyébként kutyásoknak mondanám, a Opel Insignia az valamiért az be van csípődve. Az nagy szerelem? Az nagy szerelem. Én nem tudom, egy labradorunk van, ugye. A Opel Insigniát bármilyen kiadásba vittem, az egyből ugrik bele, hogy az, abban nem tudom, az Opelnek a műanyag szaga más, vagy én nem tudom mi. Sajnos János tapasztalata győzött. Ezt kell mondanom. Neki. Erős 3/10. Tehát... Látszik, hogy milyen jó mentem autópályán vele, hogy éreztem. Milyen a cégautó? Egyébként nem rossz. Nem volt kicsit rossz nagyobb meggyőző erővel, mert egyelőre így nem akarok róla rosszat mondani című tekintet volt, nem? Nem volt rossz a tapadása, szerintem. De belülről jobbnak érződik, mint amilyen az idő. Igen, én azt hittem, hogy az időben, hát ez biztos jó lesz. Tényleg. Hát mégis jó, csak mihez képest, ugye? Belülről nem olyan drámai a dölöngélés sem, mint ahogy kívülről kinéz, tehát úgy belülről tényleg jobbnak érződik, és úgy egész tűrhető. Hát nem sportautó, de kívülről nézve rosszabb élményre számítottam, az az igazság. Úgyhogy furcsa mód nem volt egyáltalán rossz. Az eleje egész jól tapadta, hátulja nem csúszkált, mert ez nem fog csúszkálni, de jobbnak érződik az ideje ennél. János, egy mondatnyi spoilerezés, hogy miket fogunk rajta átalakítani. Hát nem árulom el. Vele is csak sűrűbben vagyunk, egy picike szünet, és már is jövünk a Suzuki-ba. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És akkor meg is vagyunk Suzuki ügyileg, az elérhető hibrid ez a reklám, és azt gondolom, hogy ez tényleg az elérhető a Mild-ok közül. János, melyik verzió van itt mellettünk? 1.2-es Mild hibrid. Tehát ez azért a belépőszint. Igen, de hogy ez tényleg ilyen, nem, pont ugye a tulajsráccal most beszéltük, hogy nekem ez már néha ilyen átláthatatlan. Egyrészt most már majdnem minden autóban Mild hibrid van, amilyen kicsi. Igen. Másrészt meg ugye régen ez erősebb volt emlékeim szerint, az ilyen 90 ló környékén, most az újban ugye gyengébb egy kicsit, 83. A 2022-es állítom meg 72. Nem, de ugye mindig az benzines részen most beszéltek rá a fülemre. Kicsit módosítanak, mert ugye mi a célja ezeknek az összesnek, hogy még egy kicsit lejjebb vigyük a fogyasztást. Ezt is megkérdeztük a tulajtól, azt mondta, hogy ha nem rúgja szét az autópályán, akkor az ilyen 5-2-ben megáll. Igen. Úgyhogy azt tudtam eddig is, hogy ezek nagyon jól fogyasztanak, hogy azért is, mert a Swift alapvetően egy könnyű autó. Tehát ilyen 1 tonna környékén mozognak itt kiviteltől függően. Tehát, hogy összességében tényleg ez szerintem egy jó játékos autó. Nem ezt, hanem az Ignis-t, az pont a Winkler Robi szerintem agyon dicsért annó, arra emlékszem, hogy... És előtte mennyit ivott? Nem tudom. Akkor mi nem a sörről élt, várja. Ja, bocs. De egyébként tényleg szerintem ezekkel jó menni. Ugye vannak Suzuki kupás tapasztalataim is, de az már ehhez semmi köze. Tehát, hogy az mondjuk furcsa az még nem volt. Mild hibrid. Meg amikor versenyautónak nevezzük az 1.3 szívót, ami Hungaroring célegyenesében húztál a Valada rajtszélvonal körül egy negyediket, és utána így tényleg nézted a
gyulladnak fel a ledek, de hogy igazából nem gyorsulunk, tehát valami 160 környékét talán elértem a végére. Úgyhogy vannak ilyen emlékeim, de alapvetően szerintem utcai autónak, meg főleg mindennapi szaladgálós autónak ezek jó pofák. Meg egyébként a nézők nagyon szeretik, meg nagyon kérték is, hogy menjünk olyan autóval is, amit tényleg meg lehet venni. Csabi, mit vársz tőle, hiszen talán pont ilyen verzióval még nem mentünk, de most belenéztem a listába, ez lesz a 16. Suzuki egyébként, és ennek a több mint fele azért Swift, nyilván ebben sokféle versenyautó, meg ilyen csöves, olyan kupa, olyan sport, Swift, kékszínű, szürkeszínű, volt itt minden. Én például az 1-3 futárral való összehasonlításra kíváncsi leszek, hogy Igen. ahhoz képest hogy alakul. Egyébként pont így ilyen, hogy elmesélte a Swift kupát, igen, és ugye azokra egy ilyen magyar spéci kipufogó volt, ami iszonyat hangos volt, és látod, hogy a doboz az így megy kb. De ordít, mint az állat. Hát jó, de ennek a továbbfejlesztése a Twingo kupa volt, azt még te is láttad. Jézus! Befordultak a célegyenesbe, a Hungaroringen, fenn voltam bármelyik irodában, ha kirohantam, még láttam elmenni magam előtt. Hát pont ezt akartam, ugye annó a rajtokat ugye úgy néztük mindig, hogy célegyenesen leingnéztük a rajtot, és rohanni kell hátra, hogy lásd a kettes kanyart. Hát azoknál nem kell. Swiftnél még a mosdóba is bemehetsz nyugodtan, kezet mosni, gyors pisi, hátra sétálsz, és még akkor is ott mennek, szóval... Ahol egyébként a régi szép időkben még a Bézi anyával fixen befutóként lehetett találkozni, ha Bézinek versenye volt. Na, mindegy, szóval, hogy én nagyon kíváncsi vagyok, hogy a többi Swifthez képest, de mondjuk nem a sport meg a GT-n, inkább az a 1-3 szívóhoz képest egy ilyen 1-2 mild hibrid, hogy jó, az egy sokkal korábbi generáció volt. Igen, de sokkal könnyebb is, ugye? Igen. Jó, de például mondjuk oké, nézzük azt, de fogyasztásban az is tudta ezt, sőt. Kb. Igen, na nézzük meg. Játszátok le, és közben még azt mesélem, amit a tulajjal beszéltünk, hogy mint a Forma 1-ben azt mondta, hogy tanácsolja, hogy fel kéne tölteni az akupakkot, tehát hogy ilyen melegítőkört kell neki adni. Kimenjem? Menjek. Akkor gurulok egy töltőkört. Igen, kerszezzél egyet vele, és akkor utána hajrá. Én drukkolok neki, azt be kell mondani. Én be kell valljam, hogy én nagyon drukkolok neki, mert mondom, ezt a nézők éregették nagyon, hogy legyen meg ilyen. alapvetően tök jók a kanyarodás közben a visszajelzési az ilyen Swifteknek, tehát hogy szerintem motorerő ugyan nincs, de általában az ilyen Swiftekkel jó kanyarogni, tehát hogy így... Meg hiába mondtátok, hogy a régi verzióknak még könnyebb a súlya, de azért ezek is könnyűek, hiszen azt a Vitaránál már nagyon megtanultuk. Hát a mostaniakhoz képest ugye, persze, ugye igen. a legfontosabb, amit szerintem érdemes elmondani, hogy az úgy azért annyira van merevebb is, meg sokkal nagyobb biztonságot ad, tehát hogy ha úgy kérdezné valaki, hogy melyiken mernék menni nagy sebességgel autópályán, akkor nem a régit mondanám, hanem ezt. Tehát, hogy azért egy régi Swift azért, hogy is mondjam, semmi bántó szándék nélkül nagyon jó élmény vele menni, meg tényleg jó autó volt a saját korában, de manapság már ugye annyival merevebb minden, tehát azzal már most járni nem ennyire nagy. Szerintem a Csabi nagyon komolyan vette a Forma 1-es töltőkört, mert azt csinálja, amit ez ilyen Hamiltonos. Igen. Szerencsére nincs más forgalom a pályán, úgyhogy... De tényleg. Nehogy Mazepin megjöjjön hátulról, azt mondja, hogy problémánk legyen. Igen. Most mindjárt felkapcsolja, nem tudom milyen üzemmódot. Igen, és itt elkezd rotyogni a kocsi. Az ERS-t hogy használja el? Szerintem tényleg azzal szórakozik, hogy feltöltötte. Nyilván nyomatékban számít az, hogy mennyit tud rá segíteni éppen. Igen. Főleg egy rajtnál. Te majd nem melegítesz, és akkor megnézzük, hogy mennyivel kapsz ki gyorsban. Jó. Elfogy a... Csabi kiautóz az elektromos töltést. Figyelj, egyáltalán nem indult el rosszul. Igen. Meg hamar odaért az első 50,86. Az Alhambra azt hiszem valami 53-ig jutott, 54-ig. Hát azért számít a 140 az 50 valahány lóerő, 57 lóerő. még akkor is, hogyha a pupot húzza maga után. Igen. Hát a nyomaték itt, tudod. Majd belőlem is ilyen véresszavű tévé is lesz, tudod. Egy ilyen igazi smoke and charm. Igen. És teszünk rá valami olyan tuningot, hogy füstöljön, mint az őrület. Igen, nagyon megérkezett a kanyarhoz. De mondom, ezekkel szerintem bátran lehet menni. Még úgy is, hogy Eco-gumi van rajta. Igen, ha egyszer felgyorsult, akkor meg vagyunk. Bridgestone Eco van rajta, igen. Hát ez
Nem ekogumival jobban menne, csak többet fogyasztanak. Ki sem húzódik szél. Látod, 85, 5 km/h lassabb, mint a Alhambra volt. De szerintem a kanyarsebességekben ezt visszanyerjük. Igen. Én merek rá fogadni. Mit? Ha úgy megveri az Alhambrát. Ja, hát ezt... Ha megveri a régit, azt... Az 56-ot? Hát akkor megveri az Alhambrát, hogyha... Ja, 56 volt a régi. A futár az 56.7, és ja, az nem volt jó idő. Mi volt 55 az Alhambra? Igen, 55-2-88, ha jól emlékszem. Ennek ilyen 54-nek az élen lenni. Én is azt gondolom. 53. Én 54-et várok inkább. Nem dülöngé, jól mozog. Nem, mondom, ezek szerintem nagyon jól mozog. Na, tényleg kíváncsi vagyok. Időmérés első kör, 53 másodperc, 306 ezer. Hoppácska. Összidő, 1 perc, 40 másodperc, 936 ezred. Elmondom neked, majd mindjárt lesz itt csodálkozás, hogy... ez még nem volt 2 köröm, hogy még Swift Sportot is meg tud fogni. Micsoda? GT-t. Aha, a régi. És nem, 1,5 tizedre van egy Swift Sporttól. Aha. Ugye az is az előző kasznisból. Igen, igen. Túl erős. Ez egy nagyon-nagyon jó idő. Mozog. Ez nagyon jó mozgott. Én 54-et vártam, és ez egy nagyon jó idő. Bravo, Csabi! Kívülről is jól nézett ki, és az eredmény is azt mutatja, hogy ez egy jó dolog. Jól töltöttél. Jól töltöttél. Figyelj, szerintem Figyeltük. több elektron van benne, mint volt. Igen. Figyeltük, hogy Hamiltonoztál nagyon keményen a melegítőkörbe. 53-300, ami többek között, hát az, hogy a futárnál 3 másodperccel gyorsabb, de Cappuccinónál is, Swift GT-nél is, és egy Swift Sportnál csak 1,5 tizeddel lassabb. Wow. Tehát, hogy ez egy nagyon jó idő. Megmondom őszintén, hogy a nyilacskákat láttam, hogy megy a kék, meg tölt, meg mindent csinál, érződni, valószínűleg ahhoz többet kéne menni, hogy érezze az ember. Ki érez belőle? Viszont a futóműve annyira jó az autónak, meg annyira jó, hogy ilyen könnyű, hogy bárhova, bármennyivel az az érzés. Most persze ez hülye hangzik, de hogy arányaiba ahhoz a sebességhez képest, amit egyenesbe el tud érni, ahhoz képest kanyarba csak oda kell dobni, aztán elfordul. Igen, tehát annyi. Volt, ahova túl gyorsan mentem be, és ezért kicsit lecsúsztam az ívről. Hát úgyhogy semmit se fékeztem kb. Esküszöm élmény vezetni. Tehát, hogy oké, nem a sok 100 lóerőhöz, de ahhoz képest élmény, és engem meglep, hogy ilyen jó az idő, megmondom őszintén. Pedig az se sportgumi, se ezt semmi. akartam, az mennyire volt akadály az ekogumi? Teszi a dolgát, tehát így nem olyan drámai. Nyilván lehetne még ragadósabb, meg szóval foghatna jobban, de az autó súlya az tényleg csekély, és így még ezzel a gumival is egész jó fordul, úgyhogy nem volt. János, Andiamo. Mondom, kívülről is ezt tudtuk megítélni, és azért ez abszolútban is, hát e-Golf, meg CX-5. Tudod, az 53-4 volt a igen. Gyakorlatilag az összes ilyen egyterű előtt van. CX-3, CX-5, Kuga, itt van Evoque, minden, Outlander. Ibiza, Cupra, TDI sincs messze tőle. Igen. Punto HGT. Figyelj! Én teljesen elégedett vagyok az idejével, az az igazság. Abszolút. Forza egy 4 turbo. És ha mondtad az Alhambránál, hogy befért az 500-ba, ez befért a 400-ba? Engem pozitívan meglepett, hogy őszinte legyek. Abszolút. Én egyébként jó időt vártam, de nem ennyire. Tehát én azért azt gondoltam, hogy 54-be kéne megállnia, és az 53 eleje az egy nagyon-nagyon erős idő. Nagyon. Mondtam Janinak, hogy ő ne töltsön, hogy nézzük meg, hogy az számít-e valamit. Nem hiszem, mert ott van egy ilyen kis aksijel, és most tényleg még több lett benne. Igen? Aha, meg most, hogy visszafelé is így motorfékkel gurultam, úgyhogy szerintem amennyi rátöltés, vagy amennyi energia kell, az szerintem igazániból a rajtnál kell nektek itt egyszer talán az egyenesben még kijönni. Hát ott is világított, hogy így kékkel rásegít, de hát mondjuk... Te 50-ig gyorsultál, ő az 52-2-t, és te 85-tel tudtál átmenni az első kör végén, arra már emlékszem, igen.
Mindenben egyébként alacsonyabb volt a tempóértéke, mint az Alhambráé, de nyilván de nagyon sokat meg visszaszed sokkal jobban. Tehát a futóműve nagyon el van találva. Hát meg a súlya. Hát meg a súlya. Hát de végül is ez egy kombináció. Igen, igen. Tehát ugye a kettő együtt így tök jó mozog, és akármennyire hülyén hangzik, de nem rossz egy ilyen kis mini élményautónak. Nem megy egyenesben nagyot, azt tuti, de kanyarba jó pofa. De azért mondjuk eszembe nem jutna versenyautót csinálni belőle. Belőle, igen. Azért ahhoz az is hozzátartozna, hogy a kigyorsítás, meg ilyenek. Abszolút. 86? 86 itt már csak egy, igen. Igen. Na hát akkor még lehet, hogy bemegy még talán lehet, hogy be tud menni. Jobba. Ha kiadja neki, még lehet, hogy 53-on belül is tudunk lenni. Nagyon jó. Átváltottam a hibridekre és plug-in hibridekre, hogy azért CRZ-t is megverték már 6-10-del, pedig az ilyen sportos autónak tűnő tárgy. Igen. Hát meg alapvetően erősebb. Igen, meg MX, vagy mi M35 hibrid. A méltán népszerű X5. Jó, hát az egy 2,5 tonás autó. Na, kíváncsi vagyok, mit látunk. Ha lenne egy kicsit hosszabb egyenes, akkor azért már egy-két nagyobb autótól elvérezne, igen. Időmérés első kör, 53 másodperc, 572 az. Te nyertél. Összidő, 1 perc, 41 másodperc, 226 ezred. A második kör már majdnem mega volt, igen. Igen. Igen, de azért ez ebből a szempontból sem rossz. B250-nél csak 1 másodperccel lassabb. Igen, azért az egyenesbe is ment. Igen. De hát azért az egy az nem olyan életveszélyesen sok, ha a két autó közti különbséget nézzük, akár árba, akár teljesítményben. Jó, hát az egy kicsit nagyobb volt, meg igen. azért az motorba komolyabb. 2 kaptál a körön, és 3 lett a teljes különbség 2 körön. Belenéztem a hibridek közti versenybe, és képzeld, hogy a CRZ-nél gyorsabb 6 például. Pedig azért az egy lapos sportkocsinak tűnő tárgy, igen, nyilván a hibrid érából. Milyen volt az élmény, hiszen egyébként a tempóid mindkét esetben magasabbak voltak, mint a Csabié. A rajtnál 2 km/h, az első körnél meg 1-nél, tehát azt gondoltuk, hogy jobbat fogsz tudni menni, de valószínűleg akkor ezek kanyarokba beszéltek. Nem, érdekes, nekem a fék volt az egyetlen furcsa, hogy ahogy hozzáérsz, én nagyon nagyokat fog, és néha így be is bicsaklik az autó. Ugye próbáltam úgy venni vele, mint régen a Suzuki-val, de ez így, igen, úgy, de hogy így nagyon megrányt. Tehát tényleg még finomabban kéne tudni fékezni, mert tényleg csak ilyen nagyon piciket kéne, és itt viszont volt, hogy utána meg is torpant, tehát éreztem is, hogy nem megy tovább a kocsi. Főleg itt a rajt után, azt tudtam is, hogy az első körén nem lesz jó, mert nagyon-nagyon megtorpant. De összességében nagyon jól vezetni, meg tényleg ilyen játékos az egész, tehát hogy élmény is vele menni. Valóban egyenesben nem nagyon sok minden történik, de minden más rész az autónak meg annyira jó, hogy tényleg gyakorlatilag lehet, hogy meg is próbálnék egyszer csak ilyen gázlebegtetéssel körbe menni, mert lehet, hogy meg lehet vele csinálni. Ugye, hogy az a feeling, igen. Elmegy. Régen a Suzuki az ugyanez volt, hogy jó, de azért versenyezni nem ilyen autóval szeretnék. Ja, nem. Csak ott volt az, hogy a sikánba fékeztél, és utána ügyes voltál, csak lebegtetni kellett a 12-es kanyarig. Tehát igazából így néha fél percenként egy fék. Ott célegyenes végén esetleg egy kis fék egyébként. Jó, de abban meg úgy volt, hogy elfordítod a kormány, nem történik semmi, majd egyszer kocsi csinált egy ilyet, és akkor azt érezted, hogy végigkarcolod a külső kilincsel a külső évet, akkor fordultál jól. Jézusom. Ez nem olyannak. Ez nem. Dicséretes eredmény volt mindkét autótól, de igazából főleg a Suzuki-tól. Szerintem a milyenken lesz még mit dolgozni, majd János foglalkozik vele. Köszönjük, hogy ma itt voltatok velünk, és kövessetek bennünket Instán, Facebookon és YouTube-on is. Jövő héten találkozunk. Sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a lap timing adásokról sem. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein!